Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Ahogy a címből is láthatjátok, ma egy különleges bevásárlós videóval érkeztem, mert szerintem ilyen még nem volt a csatornámon. Ugyanis ma ellátogattunk a családommal a nagyváradi Kauflandba, amiből elvileg több is van a városba, mi kiszemeltük az egyiket, és mivel arra volt dolgunk, ezért úgy voltunk vele, hogy akkor hazafele menet vásárolunk. A célunk az volt, hogy vegyünk egy-két nasit, meg ilyesmit az útra, úgyhogy nem vettünk olyan ételeket, amik romlandóak, például sajt, meg jégkrém, meg tejtermék, meg hús, tényleg csak ilyen rákcsa, nasi dolog lesz. Mivel nemrég jöttünk haza, én összesítettem a blokkot, de mielőtt belevágunk, hoztam nektek egy pár vágóképlet a romániai, pontosabban a nagyváradi Kauflandból, mert tudtam most videózni, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem, nézzétek meg ezt a pár bevágott jelenetet, és aztán jövök vissza az árakkal, és aztán egy kis beszélgetéssel, hogy megérte átmenni, vagy sem. Al lado tuyo, solo contigo, mi amor. Extraño tus labios y tu mirar, piel morena hermosa, olor de mar. Oye, costeñita, te voy a besar al frente de la playa, qué buen lugar. Momentos tan ricos para recordar, es que todo contigo es tan real. Hay cosas que no se pueden contar, que a los suegros no le van a gustar. Enamorado. Que se me nota lo que siento al verte. Dame la luz pa' que te beses, babe. Que en la cabaña y probamos suerte y te besé. Ya las sábanas lo sabían cuando esa boca gritaba Ave María. Contigo se sueña de día y por la noche sabes pa' qué venía. Nadie más, no eres como las demás. No es porque estás aquí, pa' ti sin mentiras. Yo lo sé, mamá, no eres como las demás. No me importa nadie más, solo yo quiero de ti, de ti, de ti. Enamorado de ti, solo en la playa vamos a desvestirnos. Baby, te quiero decir y yo no te olvido, mami, nunca te olvido a ti. El amor en ti encontré, tú me pones feliz, eres tremenda mujer. A veces el camino, baby, me imagino, son cosas del destino. Hay que tenerle fe, me dice Vivi, cántala entera, pa' que sea grande a lo Guantanamera. Que lo más bueno es lo que nos espera. Soy tan feliz de que sea la primera. Oye, nadie más, no eres como las demás. No es porque estás aquí, pa' ti sin mentiras. Yo lo sé, mamá, no eres como las demás. No me importa nadie más, solo yo quiero de ti, de ti, de ti. Enamorado de ti, solo en la playa vamos a desvestirnos. Baby, te quiero decir y yo no te olvido, mami, nunca te olvido a ti. Que tú estás arrepentida por los momentos que perdí al lado tuyo. Solo contigo, mi amor. Extraño tus labios y tu mirar, piel morena hermosa, olor de mar. Oye, costeñita, te voy a besar al frente de la playa, qué buen lugar. Momentos tan ricos para recordar, es que todo contigo es tan real. Hay cosas que no se pueden contar, que a los suegros no le van a gustar. Enamorado.
Que se me nota lo que siento al verte. Dame la luz pa' que te beses, babe. Que en la cabaña y probamos suerte y te besé. Ya las sábanas lo sabían cuando esa boca gritaba Ave María. Contigo se sueña de día y por la noche sabes pa' qué venía. Nadie más me eres como las demás. No es porque estás aquí, pa' ti sin mentira. Na hát itt is vagyok, remélem tetszett nektek ez a kis bejátszás. Na most nekem volt egy hatalmas blokkom, és próbáltam kibogozni, hogy mi micsoda fordítóval, illetve nagyjából mennyit fizettünk. Most én 80 forinton számoltam egy lejt, tehát egy lej magyar forintba 80, azzal szoroztam az árakat, és volt egy-két dolog, amit még fordítóval se tudtam lefordítani, de nagyjából egy ilyen 18 000 forint lesz, amit majd itt láthattok és költöttünk. Itt is van az üvegeknek betétdíja, úgyhogy azokat viszont nem adtam hozzá, tényleg nem sok, 2 üveg vizet vettünk, illetve ilyen kólákat, és lesz egy-két dolog, ami már nincs itt, mert a gyerekek hazafele úton megették, viszont amit el kell, hogy mondjak, hogy nagyon-nagyon olcsó, tehát, hogy úristen, csak nézegettük az árakat, hogy tényleg nagyon olcsó ez a bolt, a magyar árakhoz képest meg végképp. Sokan voltak, sok magyar is volt, ja, és egy tuti tipp, hogyha nincsen banitok, amivel a kis kosár megy, akkor a 100 forint, az tökéletesen illeszkedik bele. Nagyjából egy órát vagy másfelet töltöttünk az üzletben, és volt egy jó pár lejünk, amit még le akartunk vásárolni, így se vásároltunk le mindent, mert ugye nem fért már be a kocsiba, de akkor szerintem kezdjük is el, viszont most blog szerint haladok, mert akkor úgy tudom sorba nektek mutatni, hogy mi mennyibe került. Mielőtt azonban a blogból kibogozom, hogy mi micsoda, megmutatom nektek, hogy tényleg csak olyan dolgokat vettünk, amik nem romlanak meg, illetve lesz, mondom, egy-két dolog, ami már nem lesz itt, és nagyon sok mindent ajándékba vásároltunk, úgyhogy akkor kezdjük is szerintem a blog szerint, mert ha innen indulok, abból csak bonyodalom lesz, és akkor csapjunk is bele a lecsóba. Na szóval a legelső dolog, ami nagyon-nagyon meglepődtem, ezt Vivike választotta, egy Summer felirat, hát ez ott volt valami akciós dobozban, nem találták az árát, mert nem volt rajta címke, majd megnézték, és hát hanyat dobtam magam, tippeljétek meg mennyi lehetett, a Kikben szoktak ilyenek lenni, akciósan is 400-500 forintért, és kérlek szépen titeket, 1,24 lej volt, azaz átszámítva nekem most ez 99 forintba jött ki, úgyhogy igen. Nagyon-nagyon kis cuki. Ez most került elő, ezt is ott vettük, ezt Marci választotta magának, ki tudja rakni az egyik szint, azt hiszem, Rubik kocka, és 2800 forint volt átszámítva, szóval én most nem is mondok nektek lej árakat, mert már átszámítottam mindent, ez ennyi magyar forintba került. Ami nem lesz itt, az 2 dörmi mackó, amit Barninak hívnak itt Romániában, és darabja 140 forint volt, ezt a gyerekek már az úton megették. Aztán egyetlen egy ilyen romlót vettem, egy tejet, mert tudtam, hogy nem lesz itthon a kávéhoz, és ezt már meg is bontottam, és ez 300 forintba került, rakom is be a hűtőbe. Hoztam még haza magamnak egy salátát, ami 400 forint volt, és ez elég nagy csomagos, mindjárt mondom nektek, ha megtalálom, de nem találom, minden esetre egy ilyet hoztam, megy be ez is a hűtőbe. Megtaláltuk a kedvenc cookingot, amit az Oceanben tudtok beszerezni, a pufulettit, és hát láttuk, hogy itt olcsóbb, úgyhogy mindegy, hoztunk belőle egyet, és átszámítva 151 forintba került, az Oceanbe ez a cookie majdnem 300 forint, szóval féláron van itt Romániában. Elbújt ide egy Cio Maxi, amit Vivike választott, ez tudjátok, ilyen osztott, és 720 forintba kerül, fogalmam sincs, hogy itthon mennyi. Jött haza egy saját márkás marshmallow, azaz ezt sose tudom, hogy mondják igazából. A lényeg, hogy szerintem nagyon olcsó volt, mert pillecukor, szerintem igen, 605 forintba került,
Ez a 300 grammos. Aztán jött haza egy Chio Chips, 600 forintba került, ez ilyen petrezselymes, tejfölös. Jött haza egy Tortilla Chips, barbecue-s, saját márkás, 150 grammos és 280 forintba került átszámítva. Aztán jött haza 2 keks, ezt anyuéknak hoztam ajándékba, az egyik ilyen tejszínnel töltött, a másik pedig ilyen kakós krémmel töltött, okés, és nagyon-nagyon olcsó volt. A kekszeknek az ára 240 forint volt ez az egy csomag, úgyhogy a 2 volt 480. Szintén anyuéknak ajándékba egy fehér csoki, 10 dekás, és egy sima csoki, ez picit megviselte az út, hogy be is rakom őket a hűtőbe. Ezek is nagyon olcsók voltak. 230 forint volt egy tábla. Aztán én nagyon-nagyon szeretem a sós mogyorót. Hoztam is 2 csomaggal, mert hát olyan áron volt, hogy mondom, ezt nem hiszem el. Tehát itt a kóban még a legkisebb is 400 forint, és akkor hoztam 2 10 dekásat. Egy csomag mogyoró 1,7 lej volt, tehát nem volt 2 lej, ami azt jelenti, hogy nem volt 160 forint se egy csomag. Akárhogy is számoljuk, ez a 2 csomag mogyoró a mostani árfolyamon 270 forintba került, azaz 135 forint volt egy ilyen kis csomag mogyoró. Hát nem tudom, utoljára hol vettem 100 és 200 forint között egyet, úgyhogy ez nagyon megérte. Párom választott egy ilyen fokhagymás békrolzt, ez 310 forintba került. Párom is vett ajándékot szüleinek, ő egy ilyen Heidi fekete seris csokit vett, ez viszonylag drágább volt, de ez egy drágább ugye márka, de még így se volt nagyon drága, 1350 forint, és ez sötét csoki, tehát nem tejcsoki, hanem ét. Hát ez viszont nagyon drága volt, a gyerekek választottak 2 ilyen Pedro savanyú cukrot, egyet már kioffoltak a kocsiban, és ez a 2 csomag, amiből már csak az egyiket láthatjátok, 1080 forint volt a 2 csomag, 540 forint volt egy csomag Pedro. Cicuknak is lesz egy kis román kaja, Kaufland, saját márkás, zselés, többféle ízvilággal, 12x100 g van benne, és az ára 1160, szerintem nagyjából ilyen árban van az Aldiba is, esetleg 1-200-al több a saját márkás, de hoztunk egy ilyet. Az útra vettünk haza 2 7,5 decis vizet, Aqua Carpatica. A 2 darab volt 585 forint, és nagyon-nagyon tetszik ez az üveg. Ez biztos, hogy nem fogom kidobni, hanem megtartom. Jövök ide hátra, hoztam haza egy sört, ami meggyes, citromos, Radler, 4 darab van benne, ez mentes sör, és 800 forintba került, azaz 200 forint darabja, tehát nagyjából ugyanannyi, mint a Lidlben kapható saját márkás, úgyhogy jött egy ilyen haza. Jött még haza egy fél kilós makaróni 400 forintért, és 263, tehát 265 forintért egy ilyen hosszúkás, vékony tészta, ez 200 grammos. Hát ezen nagyon meglepődtem, saját márkás, teljes kiörlésű tortilla lap 6 darab, és figyelj, mondom az árát, 308 forint, na hát ennyiért nem hagyjuk ott, úgyhogy ezt is hoztuk haza. A múltkori videóban említettem nektek, hogy a legolcsóbb tonhal akcióson a Lidlben 500 forint körül volt 450, na hát ettől itt olcsóban tudok venni, vagy tudtam venni tonhalat. Hoztam egy ilyen pizza tonhal, bocsánat, ha nem jól fordítom, na mindegy, hoztam, illetve egy aprított növényi olajban és sóslében tonhal, és az árak pedig 10 forint különbség van köztük, az egyik 390 forint volt, fogalmam sincs, a másik pedig 400, úgyhogy nem szoros, hogy melyik, de ezek jó árban voltak. Hoztunk haza egy mustárt 5,99 lejért, azaz 480 forintba került ez a mustár, ami 480 grammos, és akkor hoztunk egy Kaufland saját márkás ketchupot, ez hasonlít az Aldisra, fél literes, ugye ez nem csípős, 390 forint, szóval elég jó ára van, reméljük jó is lesz, de szerintem úgyis el fog fogyni. Hoztunk még egy saját márkás savanyúságot, amiben látjátok, hogy mindenféle zöldség van felvágva, ja igen, fél kilós, és az ára pedig 720 forint. Általában Romániából szoktam hozatni a mutti paradicsomot, mert itthon
900 és 1000 forint között mozog egy ilyen doboz, és ha pizzás sütök, én ezt szoktam hozatni, és mivel most voltam, én hoztam magamnak, és nagyon jó áron volt. Mostanában nem sütök a melegre való tekintettel, és van is még itthon 2, ezek pedig 560 forintba kerültek. Fú, nagyon-nagyon megérte, úgyhogy jött is belőle 3. Hoztunk még haza egy baraclekvárt, ez pedig 452 forint, 75% kajszi barack gyümölcse van, és 250 grammos. Jött még haza egy Camilla Tea 260 forintért, amiben 20 darab filter van, és szintén egy Camilla Tea, ez más márkájú, nézem, hogy hány filter van, de fogalmam sincs. Árban ez is nagyon olcsó volt, 320 forint. Na most van egy ilyen, aminek nem találom az árát, annyi volt írva, hogy plastik, úgyhogy mindjárt meg kell néznem, hogy a 2 közül melyiknek mi lesz az ára, de mielőtt kibogozom, akkor mondom azt, amit tudok. Vettünk 2 saját márkás croissant. Ezek a croissantoknak darabja 103 forintra jött ki, jól hallottátok, úgyhogy ezeket hoztuk még. És akkor jött még olyan, hogy üdítő, 120 forint volt darabja, én azt gondolom, hogy ez a Kauflandos lehetett. Ebből hoztunk 2 ebből a narancsból. Úgy látom, a kóla is annyi volt, 120 forint volt darabja, 33-asok. Ebből is 2, illetve hoztunk egy ilyen másik fajtát, nem találom, de gondolom, hogy ez is Kauflandos, és ugyanaz az ár volt. És akkor még maradt 3 tétel, amit keresek. Meg is van. Ez volt 6x80, azaz 480 forint, egy ilyen kis mini vágódeszka, és ez pedig 2,5 lej. 200 forint lett volna? Hát akkor ennyi, és ennek, ha megveszek, sem találom az árát, de szerintem ez is 200 forint lehetett maximum. Illetve Vivikének egy ilyen kis hajacska, ami hajgumi, de ez is hát tényleg nagyon olcsó volt, talán 3 lej volt körülbelül. Úgyhogy én itt a videónál 18 000-et satszoltam nektek, de szerintem még egy 1000-est hozzáadhatunk még, amiket most így itt megtaláltam, úgyhogy tényleg nagyon maximum 20, de inkább 19 000 forint volt ez a mai költés, úgyhogy remélem tetszett nektek ez a videó. Konklúzió, tanulság, a mi fizetésünkhöz képest megéri átmenni és olcsón vásárolni. Nekünk közel van egyébként, benzinben se sok, illetve mondom, a húsokat, meg ilyesmit meg se néztem, hogy milyen árban vannak, meg a sajtokat, mert tudtam, hogy úgyse fogunk venni, mert nem vittünk olyan dolgot. Úgyhogy ennyi lett volna már ez a videó. Remélem, hogy tetszett nektek. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk egy következő videóban. Addig is legyen szép napotok és szép nyaratok. Sziasztok!